Videó, fotó, figyelj, és tessék! Hight Actually reklám videójában én játszom a lányt a teremben. Én játszom a srácot a folyosón. Én vagyok a lány a tetőről és a folyosóról. Én vagyok a másik lány a folyosóról. Egy ilyen rocket alakítok, ami egyébként messzáll a személyiségemtől, de ezt nagyon élvezem. A folyosón az volt a szerepem, hogy egy macsóval kellett beszélgetnem. Nekem csak ki kellett jönnöm. Elköszönni, és utána így a kamerától elmenni egy másik lány mellett. Az volt a dolgom, hogy álljak a folyosón, és a velem szemben lévő lányjal beszélgessek nagyon macsó, ilyen férfias módon. Hogy összejövök-e a macsóval, az a történetből nem derül ki. Majd meglátjuk, még én sem tudom. Egy nagyon laza stílusú ülést kellett felvennem, és telefonoznom igazából. Végül is ment, én élveztem, szóval igen, nem volt vele gond. Hát eddig már volt ebéd, szünet, 5-kor, és hát az inkább vacsora volt, de nagyon jó volt az is, és felmentünk a tetőre próbálni, ahova egy létrán kellett felmászni. Aztán visszafelé meg a kéménybe, úgyhogy ez is nagyon jó volt, nagy élmény. A legjobban eddig a társaság tetszett, nagyon sokat tudtunk beszélgetni. Jó volt a rendezővel együtt dolgozni, kedves volt, amit mondott, ezt megcsináltam, és igazából így minden folyékonyan ment. Nem izgultam annyira, de azért így volt, hogy levált a víz. Hát eddig a kedvencem az az öltöztetés volt, mert így nagyon meglepődtem, hogy annyira ilyen durva a kinézetem. Meg a smink is nagyon tetszett, ilyen csillámokat kaptam. Mindenki nagyon kedves volt velem, és nagyon jól éreztem magam. Úgyhogy élveztem az egészet. Élveztem kimondottan. Jót nevettünk, társaság is jó volt. Nagyon hosszúra nyúlik ez a nap, viszont nagyon élvezem. Minden gyerek egy önálló galaxis. Segítünk, hogy felfedezhessék. Hightech Suli program. Kapu a nagyvilág megismeréséhez.